Nyaraljon Balaton déli partján lévő egyik legszebb üdülővárosában, Balatonlellén. Balatonlellén medencés családi ház alsó és felső szintje nyaralásra kiadó. Alul 7-8 fő, 3 szoba, 1 fürdő, 1 WC, konyha. Felül 8-10 fő, 4 szoba, 2 fürdő, 3 WC, konyha, kábel, tévé. Az apartman a parttól 800 méterre található. Gyermekkedvezmény. Az ár megbeszélés szerint. Zárt udvarban parkolási lehetőség, kerti napozóágyak, grillsütő elő vendégek számára. Plusz egy tiszta medence biztosítja az igazi kényelmüket és pihenésüket. A ház Arany János utca 86 per szám alatt található meg. Elérhetőségeink. Mobiltelefonszám 0620 477 458. E-mail cím zsuzsika1018 @freemail.hu. Üdülési csekk elfogadó hely.